Somlyó György. Mesék a mese ellen. Mese a virágról. Járok-kelek a szobában, feltérdelek a székre az íróasztal elé, könyvbe lapozok, rágyújtok, iszom egy kortyot, szavakat keresek. A nagy rózsaszín peónia mozdulatlanul áll a vázában. Veszem a kabátom, elmegyek hazulról, futok a dolgom után, azután, amiről azt hiszem, hogy az én dolgom. Hazaérek? A peónia ugyanott áll felém fordulva. Rám néz nagy sziromfejével. Szakadatlanul rám néz. Nem un meg. Egészen kitárulva olyan, mint egy tágra nyílt szem. Mint egy hangszóró. Mint a Notre Dame óriás rozettája. Hogy fejezzem ki magam? A peónia nem akarja magát kifejezni. Azonos önmagával, minden további nélkül. Attól olyan gyönyörű. Pedig csupa érzékenység. Ha elmegyek előtte, lépteim gyenge hullámzása a padlón már elég, hogy minden szírmát megborzongassa. A növényi lét után sóvárgok. Az öntudatlanság nem emberi vigasza után. Nem. Csak hogy olyan magától értetődően legyek önmagam, mint ő. Nem virág szeretnék lenni, mint ő. Csak annyira ember, amennyire a virág virág. Nagy rózsaszín peónia. Mese az igazságról. A mesebeli kőmíves mindenekelőtt az igazságot kereste. De az igazságot nem lehet építeni. Hát házakat épített. Mikor az első kacsalában forgó kastélyát észre se vették, s átellenben egy csinos nyárilag elkészülte alkalmából hangos dudaszó mellett kitüntették az építőket, ő is szerényen csatlakozott az ünneplőkhöz. És másnap új kastély építéséhez fogott. Részt vett 7. palotája felépülte napján is a közelben egy takaros házacska ünnepélyes felavatásán. És másnap megint munkához látott. Fogta, maga faragta szerszámait, és elkezdte bontani, amit eddig emelt. Ugyanolyan gonddal dolgozott, mint annak előtte. Mestersége minden 7-szer kipróbált fogását felhasználta. Csak éppen fordítva. Mint mikor visszafelé pergetik a filmet. Most sem tett egyetlen fölösleges mozdulatot sem. S nem volt se éjjele, se nappala. Mikor végre a 7 épületnek már egyetlen árva kövese állt a szemek útjába, megpihent, mint az úr a 7. napon. És megbékélve érezte szívében, hogy az igazság kilódult mérlege helyre billent.
Mese erről a percről. Nem csak az, amelyikről úgy érezted, felejthetetlen. Nem csak az indulás és a megérkezés. Nem csak a veszély és a csodás megmenekülés. Nem csak a beteljesülés és a betelhetetlen sóvárgás. Nem csak a lehetetlen találkozás és az elképzelhetetlen búcsú. Nem csak a látomások és a sejtések. Nem csak a végre tenyeredbe simuló tett és az öklödbe szorított tehetetlenség. Nem csak a megszületett szerelem és a megőszült szerelem. Nem csak az egymás mellett koppanó léptek és a lassan egymástól távolodó léptek, nem csak a virágba borult gyümölcsfák és az elfagyott gyümölcsök, nem csak a lábadhoz dörgölőző nagy vizek és a legyűrhetetlen hegycsúcsok perce. Ez a perc is. Ez a perc. Ez a már jelen valóságában elfeledett, amely úgy múlt el, mintha el se jött volna. Ez a megízleletlen íz. Ez a parlagi föld. Ez az elgurult gyöngy. Ez is az életed volt. Ez is egy volt a majdan oly pontosan megszámlálhatókból. Egy az egyetlenekből. Egy azokból, amelyeket soha többé nem lehet mással helyettesítened. Mese arról, ki hogyan szeret. Van, aki azt hiszi, tehet, amit akar, hisz szeretik. Van, aki azt hiszi, tehet, amit akar, hiszen szeret. Van, aki úgy érzi, minden tettére vigyáznia kell, éppen mert szeret. Van, aki úgy érzi, minden tettére vigyáznia kell, éppen mert szeretik. Van, akinek számára a szerelem határos a gyűlölettel. Van, akinek számára a szerelem határos a szeretettel. De van olyan is, aki a szerelmet összetéveszti a szeretettel, s nem érti, hogy mások feleletül a gyűlölettel tévesztik össze a szerelmet. Van, aki úgy szeret, mint az országútra tévedt nyúl, amely a fénycsóvák csapdájába esett. Van, aki úgy, mint az oroszlán, amely széttépi azt, amit szeret. Van, aki úgy szeret, mint a pilóta a várost, amelyre bombáit ledobja. Van, aki úgy, mint a radar, amely a repülők útját vezeti a levegőben. Van, aki békésen szeret, mint a kecske, amely hagyja, hogy megszopja az éhező kisgyerek. Van, aki vakon, mint a másikat alaktalanságába nyelő amőba. Van, aki esztelenül, mint az éjszakai lepke a lángot. Van, aki bölcsen, mint a medve a téli álmot. Van, aki önmagát szereti másban, s van, aki önmagában azt a másikat, akivé maga is válik általa.
Mese a szeretőkről. Véren szerződtek, mint az ősatyák a honalapítások előtt. S szerelmük határát is vér rajzolta ki, a maguké és a másoké. Mert ölték őket, és ők is ölni kényszerültek. Enélkül úgy látszik, még mindig nem lehet hont foglalni a szerelemnek. És mindig vannak őslakók a földeken és a szívekben, az ágyunkban és a múltunkban. Engesztelő ajándékokkal halmozták el azt, akit úgysem lehetett kiengesztelni. És olykor még a fehér ló cselétől sem lehetett visszariadniuk. Az állatok csak a magot és a petét keverik el egymással. Az emberi szeretők véren szerződnek. Bekötik egymásba ereiket, mint szerelők a húzalt. Felhasítják magukat, hogy egyé forhassanak. De olyan lassan és tökéletlenül születik ez az új lakója a földnek, vagy talán már a csillagoknak is. Mindenütt tátongó nyílások és védtelen nyúlványok égtelenkednek rajtuk, anakronisztikusan, mint a pikkely a tapíron. Még csak pillanatokra lehetnek egyé vált önmaguk. Ilyenkor elrejtőznek, szégyelve tökéletességüket, s aki mégis meglesi őket, már nem külön-külön a kettőt, csak egy testet lát. De olyan kétségbeesett vonaglásban, mintha el akarnának szakadni egymástól, mikor pedig éppen véglegesen, egy augúri véglegesség pillanatnyi mámorában összefortak. Ó, hányszor szeretnék levetni egymást, mint a ruhát. De már nem ruhái ők egymásnak, hanem epidermiszei. Egymásra nőttek. Csak lenyúzniuk lehetne magukat egymásról. Sebek egymás testén. Hegek egymás sebén. Nem találhatják helyüket többé ott, ahol eddig éltek. Új házba kell költözniük. Új hazát kell alapítaniuk. Új világot kell meghódítaniuk maguknak. Mese a 28. napról. És eljön a 28. nap, és a testük bosszút áll rajtuk azért, mert nem hagyták megtermékenyülni. És eljön a 28. nap, és ők bosszút állnak rajtunk, amiért nem termékenyítettük meg őket. Minden 28. napon megjárják az elmulasztott anyaság kálváriáját. És megjáratják velünk az elmulasztott apaságét. Az ő naptárukban más a hónapok neve, és fordulatuk a keresztény számítások földi esetlegességei helyett a hold pogány pontosságához igazodik. A titkos kis hold, amelyet a holddal együtt érlelnek rejtélyes csillagrendszerükben, véresen kiszakad belőlük, mint egy szétrobbant meteor. És eljön a 28. nap, és a testükön megint felfakad a seb, amely sosem heged be egészen. Nyílt sebbel élnek, hát nekik is sebezniük kell. Ők azok, akiket a tisztaság bemocskol, s akik megtisztulnak a mocsokban. És eljön a 28. nap, és minden szörnyűségével újra beléjük költözik,
a szüzesség. Az élőlények mind rettegve zárják érfalaik cellájába a vért, riadtan nézve, hogy néha átdübörög rajtuk lüktető lázadása. Jaj, csak ki ne szökjön valahogy, csak ne árulkodhasson arról, ami ott bent végbe megy. Egyedül ők merik önként szabadon engedni. Csak ők mernek szembenézni minden 28. napon a szégyelt titokkal. Ez vagyunk. A 28. napon nincs menekvés. Tanúságot tesznek arról, ami mindnyájunkban történik mindegyik napon. Irgalmatlanok hozzánk, mint mind a vértanúk. Mese az ambivalenciáról. Sajnálni, hogy nálam jobb, nem jutott neki. Sajnálni, hogy nekem nem jutott nála jobb. És tudni, hogy jobb egyikünknek sem lehet. Mese a barátságról. Aki a börtönben megkapta az inget, tudta, mi a barátság. Aki a börtönbe beküldte az inget, tudta, mi a barátság. Egy nagy idegen városban találkoztak volt először, és egyszerre ugyanazt a nyelvet beszélték. Aztán ugyanebben a nagyvárosban minden mást értettek, csak azt a nyelvet nem, amelyet a másik beszélt. Rosszogtak a szavak, mint a porba esett kenyér. Sebeztek, mint a döngöletlen salak. Csikorogtak, mint karambol előtt a fék. Megpróbáltak vigyázni egymásra, de torkukon nem ment le a falat. Nem tudták visszatartani gáncsvető lábukat, és hasztalan rántották félre utolsó pillanatban a kormányt. Sár a szájukban, roncsolt seb a lábukon, horpadás az oldalukon. S a barátság rajtuk, mint a leszakadt ing. Mese a szülőföldről. Hiába járjuk meg akárhányszor a túlsó partot, az mindig a túlsó part marad.
Hiába jártuk körül a szemközti hegyeket, geometriájuk millió lehetséges képsíkja közül. Ez az egy a miénk. Az idevalósi. Minden más lehet olyan, amilyen, egészen a holdig. Ennek ilyennek kell lennie, hogy a többi valamilyen lehessen. Ezek a hajlatok, ez a láthatár, ezek a viszonyok, ezek a falak, ez a növényzet, ez a holdhíd a tavon, a lépték minden útjainkra, rámérni a tengerekre, a városokra, a csók közeire, a tudás szintjeire, a katasztrófák féktávolságaira. Bármilyen messze kanyarogjon, bárhová torkoljon, a te idődnek ez a forrásvidéke. Mindig ez az ablak előtti jázminbokor ölt új meg új alakot. A pálmában, vagy a drótsövényben, a felhőkarcolóban, vagy a fügefában, új meg új ablakaid előtt. Mese a másik szobáról. Akik mindig a másik szobában ülnek egyedül, és hallgatják a szomszéd szobából az élet társas neszeit. Nem az árvák a legárvábbak, hiszen ők csak előbb kezdik egy kicsit mindnyájunk közös árvaságát. Nem is az elárvult öregek, akik egyedül várják távol levő fiaikat, s magányos szobájukat benépesíti a jobbravárás 1000 titkos nesze. Hanem azok, akik mellett a szomszéd szobában most is ott él a belőlük kiszakadt élet, mint kicsikorában. Akik szobájuk kietlen űrében hallgatják a szomszéd szobába átszivattyúzott élet társas neszeit, akik a számukra kiméretett legjobbat szenvedik a tölcsérek kérlelhetetlen geometriájával szűkülő idejükben, s a körülöttük fenyegetően dongó reménykedések hálójában a jobb már nem lehet remény nélküli légszomjával ülnek. Mindig a másik szobában. Egyedül. Mese arról, ami említésre sem méltó. Halló, rádió, nagyvilág, 24 óra híreket mondunk. Az elmúlt 24 órában a frontokon nem történt semmi említésre méltó. Csak 1000-en, 100 000-en és millióan várták, hogy történik-e. Nem egy vagy két szórványos halál, mint egy véletlenül, szinte rendhagyóan a lövések szünetében. Legalább 100, vagy 1000, vagy 100 000. Vagy netán millió. Az a millió halál, amelyet annyit idézünk, hogy végül majd akarata ellenére is eljön. Nem történt semmi említésre méltó. Nem történt semmi említésre méltó. Semmi annyira méltó, mint a Zsírpapírgyűjtők Nemzetközi Szövetségének QI kongresszusa, amelyet említettek, mint ami nagy érdeklődést váltott ki világszerte mind a gyűjtők, mind a zsírpapírok körében. Vagy mint a 2312. WWI csúcsértekezlet, amelyet szintén említésre méltattak, bár csak azzal, hogy megint nem történt rajta semmi említésre méltó. Vagy csak mint Kolumbusz második évszázadi fejese, amely biztosítja az RDL már-már kétségessé vált továbbjutását, és a szurkolók jövő heti jó emésztését, mint ahogy viszont az LDR szurkolók nehézségeit is etéren.
Semmi olyan, semmi annyira, semmi úgy. Csak az anyák nem tudtak a fiaikról. Csak a fiúk nem tudtak az anyjukról. Csak a magányos asszonyok vívódtak magányukban éjszaka az önszerelem szégyenével. Csak a gyilkolásra ítélt hajdani szeretők adták ki röhögve szerelem híján legszebb volt szerelmüket az éppen nem zuhogó bombák zuhogása ellen vájt kafkai odukban. Csak egy lány ment egyedül titkos megbízatással. Csak nem fogták el, nem kínozták meg. Csak nem géppuskázták le. Csak megbotlott, csak egy görönyben, csak eltörte a bokáját, csak soha senki nem fog rátalálni, se élve, se halva, csak várták. Ki tudja hányan, említésre méltatlanul, hogy történik valami olyan, ami majd csak eléri vészesen kitolódott említési küszöbünket. Ami méltó, ami említésre, ami nem semmi. Mese a valószínűtlenségről. Minden találkozásunk, mintha tévedésből az elé a vonat elé mennél ki, amelyre tévedésből szállt fel az, akinek egy másik vonattal kellett volna jönnie. Minden valószínűség cáfolata, ismeretlen omega sugárzás. A van a nem lehetben. Testet öltött csoda, amely előtt térdre kell hullanod. Mese egy szakmai kérdésről. Mindig annyit erőlködtem, hogy megértsenek, hogy mindenkinek érthető legyek. Mindig addig nyesem még ki se alakult sejtelmeimet, addig igazítom élményeimet a már lefektetett sinek nyomtávjaira, hogy ki ne sikoljanak, addig temetem be kitörő krátereimet azért, hogy különlegességemet olyan egyetemessé emeljem számukra, hogy megint minden további nélkül beleolvasszák a maguk különlegességébe. Az olimposzi receptje szerint, vagy azt félremagyarázva, mesterségünk 200 év óta uralkodó legmagasabb normája szerint, amíg most jön az utolsó mellérendelés, amíg végül is lehet, hogy mindenki megért, csak én nem értem meg önmagamat. És csak ők nem értik meg önmagukat. És minden marad önmagunk és egymás megértésének eddigi, több ezer éves, meglehetősen alacsony átlagszínvonalán.
Mese egy titkos óhajról. Akinek egy gitárja van, már Orfeusz baljába szinte belenőtt a lant, mint írva van, akár olajágak közé a rózsaindák. Ez a sejt, plazma, mirigy, zsiger és hormoncsomó elég volt az emlősöknek a kacsacsőrűtől a bőgőmajomig. Most már ki akar bújni írhájából. Nem érzitek a repedést, a hasadást, az ifjú szervek feszengő bimbózását, a szárnyakét a vállon, a hangszerét a szíven? Nem láttátok, ahogy valaki életében először vesz gitárt a kezébe? Mindjárt vakon is tudja a helyét. A két térd és a két kéz között. 10 ujja mindjárt egybeforra 6 hurral, hogy burgonyagumó alakú szívéből a valóban szív alakú szívbe ömleszthesse vérét. Hogy a húrok rögmentes ereire bízhassa roncsoló felindulásait. Már a földnek sem elég szédületesen észrevétlen forgása, keringése, rezgő rovarcsápjait nyújtogatja az űrbe. Nem láttátok, ahogy valaki életében először gitárt vesz a kezébe? Mintha csak azzal született volna. Akinek egy gitárja van. Aki el tudja mondani azt, amire nem képes a száj. Amely suttog vagy üvölt. A kar, amely üt vagy ölel. A szem, amely villan vagy lecsukódik. A kéz, amely simogat vagy alakít. Az egymásban nyíló, csukódó genitáliák. A szón túlit. A némaságon innenit, a mozdulat fölöttit, a gyönyör alattit. Akinek egy gitárja van, úgy szólhat önmagához, hogy a világ felel rá. Úgy hallgathat önmagára, mint valaki másra. Úgy hallgathat valami mást, mintha önmagát hallaná. Azt, ami az épp kimondott szó mögött ott leselkedik, ami az induló lábban megtorpanás, a kitáruló karban visszahúzódás. A vágyban a beteljesülést, a beteljesülésben a vágyat. Már a föld sem elég önmagának. Kitüremkedik a holdig. Nem láttátok, ahogy valaki először vesz gitárt a kezébe? Mintha már haláláig nem akarná elereszteni. Ha lenne egy gitárom... Mese a művirágról. Megszólalásig olyanok, mint az igazi virágok. Csak nem szólalnak meg. Épp olyan szépek, mint az igazi rózsák. Csak valamivel szebbek. És teljesebbek. Az összes lehetséges változat, s mindegyikből a legjobb. A zárt bimbó hímveszélyétől egészen a szirom szemére majkak közül teljesen kibomló tágra nyíltig. A félig zártak, és egész nyitottak. A teljes gamma a mélysárgától a majdnem fehérig. Ma is ugyanolyanok, mint tegnap. Holnap is ugyanolyanok, mint ma. Nem ismerik az időt. Az idő sem ismeri őket. Ó, régi vágyam! Felírni egy rózsa nyílásának és hervadásának összes komplex függvényeit.
Hogy megcsúfolnak. Lehetetlen együtt élni egy rózsával, amely sose hervad. Mese a tenger mellől. Nem írok. Eszem, iszom. Lemegyek a tengerhez, feljövök a tengertől. Lefekszem, alszom. Felkelek. Felkelek, és hallom a tengert. Lefekszem, és hallom a tengert. Eszem, és hallom a tengert. Lemegyek a tengerhez, és hallom a tengert. Feljövök a tengertől, és hallom a tengert. Alszom, és hallom a tengert. A tenger éjjel-nappal, szünet nélkül írja versemet. Mese egy nehéz pillanatról. Nem történt semmi különös. Előttem az íróasztal, az ablakon túl a koratél szürkés-fehére. Mellettem a telefon békés, zöld szörnyetege, most nem is sziszeg rám. Nem történt semmi különös. Minden olyan, amilyen. Vagy talán éppen az, hogy minden olyan, amilyen. Vagy az, hogy egyszerre mégis más minden. Attól más, hogy egyszerre teljesen befészkeli magát az, ami éppen olyan, amilyen. A telefon nem sziszeg rám. A koratél tompa színei ott künt, mögöttem a könyveim, és minden ugyanolyan, mint egy pillanattal azelőtt. Nem történt semmi különös. Csak éppen ordítanom kellene. És csak éppen hallgatok. Mese a költőről és a kritikusról. Mintha Magellánnak azt lehetett volna mondani, menjen és fedezze fel a Magellán-szorost. Mikor egyedül ő tudta, ő vélte tudni. Ő is rosszul tudta, hol kell keresni. Kolumbusz holtáig nem hitte el, hogy felfedezte Amerikát. Milyen ideológiák, milyen szextánsai mutatták meg előre a lélek Rembói kijáratát a végtelenbe, a képzelet Dantei szigettengereit, a József Attilai eszmélet barlangvilágát. Hány mare incognitum még, hány viharok foka, hány homályba borult óceán, hány tulén túli táj, a sötétségnek hány babonás, ördögi zöldben játszó tengere.
Megpróbálta-e már mindenki feltérképezni önmagát? Felkutatni a szorosokat, amelyek összekötik a mindenki világtengerével. Pedig nem azt keressük-e versemlékezet óta, indulatok szirtjein összetörve, előítéletek jegébe fagyva, hiedelmek bénító napja alatt, a közölhetetlenség kietlenül ingó víztömegei között. Engedjétek felfedező útjaikra a költőket. Ám halljanak bele, ha kell a felfedező utakba. Csak ne abba, hogy nem arra indulhatnak, amerre idegeik mágnesei rezegnek. Hadd állítsák szolgálatukba a radart, s az új gépek elektromos impulzusait. De hagyjátok meg nekik a radar pontossága mellett az ő kétes asztrolábiumaikat, a kibernetika korában is a sejtések eszelős számításait. Mert van, ahová csak azok vezethetnek el. Még ha a kolumbuszok nem is mindig tudják, mi az, amit felfedeztek. Engedjétek a költőket sok ismeretlenes és sok vészű útjaikat megoldani. És nyissatok elébük kikötőt, ha visszatérnek. Mert az ő életük forog kockán. A király hajói, a birodalom hírneve, az urak fűszere és a hölgyek ékszere, de az ő életük.